magam pedig búcsúzóba. Vess utána egy pillantás, többet úgysem látjuk egymást. Keseredik az az anya, kinek két fia katona. Egyik tüzér, másik huszár, bécsi kaszárnyába szúgál. Bécsi kaszárnya, repedj meg, édes fiam, szabadulj meg. Szabadulnék, de nem lehet. Szabadságom be van zárva, német császár ládájába. Elveszett a láda kócsa, meg se szabadulok soha. Katonai az én életem, siratengem a sírat engem a madár is, földre lehajlik az ág is. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő szent fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Autonómia! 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 Igen, és átnyújtották a román nagykövetnek a Barroso elnök az intézett megkeresésüket, levelüket, a nagykövet úr átvette a levelet. Hát ennyi a rövid hír, részletekről majd később. Szeretettel köszöntöm Katalóniából Márkot. Köszönjük, hogy eljöttél. Szeretettel köszöntöm. Szeretettel külön is köszöntöm a komáromi vendégeinket, akik Berényi József szavait alátámasztva jelentek meg körünkben. Isten hozott benneteket! Kölcsei Ferenc szülőföldjéről érkeztem. A székelyek mellett ne felejtkezzünk meg a párciumiakról és a középerdélyekről. Az ő szabadságukért is harcolunk. Sajtó képviselőinek a kedvéért ezt a mondatot lefordítom. Meg kell szüntetnünk Trianon következményeit. Trianon gyógyulására van szükség, gyógyítására van szükség. Hölgyeim és uraim! Hölgyeim és uraim, kedves testvéreim! A Székely Szabadság napját tartjuk jelzéseképpen annak, hogy töretlenül, megalkuvás nélkül tovább folytatjuk eltiport, vérbe folytott szabadságharcainkat. A Szabadság napja beleillik
abba az esemény sorozatba, melyek egyik jeles alkalma volt tavaly az igazság napja Sepsiszentgyörgyön. Majd azt követte november 24-én a nagy autonómia tüntetésünk. Szabadságharcról, igazságharcról és az önrendelkezésért folytatott küzdelemről szól tehát a Székely Szabadság napja. Kifejezzük azt a törekvésünket, hogy meghátrálás nélkül tovább folytatjuk a nemzeti önrendelkezésért vívott küzdelmünket, tudatában annak, hogy a Székelyföld területi autonómiája és az erdélyi magyarság önkormányzata nélkül igazságunkat és szabadságunkat sem vívhatjuk ki. Az autonómia, a nemzeti önrendelkezés előfeltétele, lételeme, kerete és közege nemzeti közösségünk életének, olyan, mint a természet számára a víz, a levegő, a napfény. Erdély református egyházkerület és az erdélyi magyar néppárt iránt, valamint az összes társuló résztvevőkhöz, szervezőkhöz, egyházi és polgári szervezetek iránt is köszönetünket és elismerésünket kell kifejeznünk, a mai napon pedig nem utolsó sorban azon RMDSZ-es szervezeteknek mondok köszönetet, akik a központi vezetőség hivatalos álláspontja ellenére vették a bátorságot. És eljöttek ide közénk, dicséret illesse őket, mert minden párt érdeket felülmúlna, nemzeti érdek. Itt a hely! Engedjétek meg, hogy ugyanakkor hírül adjam, hogy a Székely Nemzeti Tanács és a 10 évvel ezelőtt megalakult Erdélyi Magyar Nemzeti Tanács sorában, nyomába lépve, rövidesen megalakul a Párciumi Autonómia Tanács, ezzel szélesítve ki az autonómia intézményes kereteit. Legyen ez az év valójában és igazából az autonómia esztendeje, amint idén február 2-án Szatmárnémetiben meg is hirdettük. Erdélyi magyarságunk és kárpát-medencei nemzetrészeink teljes összefogásával a kárpát-medencei magyar autonómia tanács keretében és közösségében. Hölgyeim és uraim, kedves testvéreim, Mózes 4. könyve értelmében ez a nap, ezek a rendezvények, a sereggyűjtés alkalmai. Mózes könyve értelmében minden hadrafogható emberre szükség van, a törzsekre, a 12 törzsre, a székely székekre, az erdélyi vidékekre, az ő nemzetségeik és háznépük szerint, akik készek magyarságunk ügye mellé állni és békés úton harcolni érte. Most a sereggyűjtés napján a Kossuth nótát is hallhattuk és idézhetjük. Székely Kossuth Lajos azt üzente, hogy mindnyájunknak el kell menni. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza! Behelyettesítve! Mindnyájunknak el kell menni, éljen a magyar.
ház ránk sötétedik, testvéreim. Behelyettesíthetjük a magyar szabadság helyett, behelyettesíthetjük a román szabadságot, a lengyel szabadságot, a katalán szabadságot, és az magától értetődik. A székely szabadságról szól a mai nap, és az európai szabadságról, mert a szabadság egy és oszthatatlan, melyért Petőfi élt és halt. Ez a világszabadság. Az európai polgárok évében tehát joggal mondjuk, hogy ugyanaz a szabadság és ugyanaz az önrendelkezési jog illet meg bennünket, mint bármely európai nációt. Ebből nem engedhetünk. A 48-ból nem engedünk, és a 89-ből nem engedünk.